Feltételes variancia, kovariancia mátrixról már kellett, hogy szó legyen. Legszebb emlékeim szerint. Igen, ugyanis itt hagytuk abba. Legutoljára 30-án. Tehát, hogy korrelációt azt mindenféle módokon próbálták kiszámolni a évtizedek alatt, és akkor utána ezt lehet ilyen simán teljes idősor felhasználásával, hagyományos korrelációval, lehet valószínűségeloszlás alapján ilyen kopulákkal számolni, vagy lehet GART modellekkel, és akkor ez a feltételes, dinamikus feltételes korrelációval lehet megint csak mérni, és akkor minden egyes időállapotra lesz valamilyen korrelációnk. A csúcspont igazából itt található ennél a mai óránál, hiszen korábban már beszéltünk a mindenféle kockázatokról, még szeptember második hetében, vagy harmadik hetében, viszont itt most jön az a érdekesség, hogy igazából extrém elmozdulások és a korrelációk tudnak időben egyszerre fellépni, és tendenciódusan egy irányba fellépni, és akkor hát igazából ezt néznénk meg. Tehát a fertőzésre van, azon gondolkozok, hogy ez itt van-e definíció, vagy csak ide simán behajítottam. Nincs definíció, de jó, akkor megnézzük a régi könyvet. Tehát nekem a munkámat, vagy a pályámat, tudományos pályámat, meg úgy egyáltalán bármit, az indított el, hogy még 2005 novemberében nyitottam az első értékpapír számlámat, még akkor a CIB-nél, és akkor hát volt egy ilyen szimpatikus kopasz bankos bácsi, aki így megmondta, hogy milyen befektetési alapok közül lehet válogatni, és akkor hát túl sok választék természetesen akkor sem volt a piacon, de hát valamilyen számasztatott, ilyen tőkegarantált alapot vettem, ami nyersanyaggal volt teli. És akkor igazából volt valami opció, vagy hát rengeteg opció volt benne, meg valamilyen kamatozó eszköz, és akkor a tőkegarantált alapnak ugyebár az volt a koncepciója, hogy miután magas kamat környezetben működött az ország, ezért a 3 vagy 4 éves futamidő végére zárt végű alapként a kamatozó eszköz kitermelte a tőkét, és akkor gyakorlatilag ezt a kamatnyerességet előzetesen fektették bele opciók vásárlásába, és akkor effektíve a végén így is úgyis a tőkét vissza tudtad kapni. Az volt a kérdés, hogy az opció az termelte, vagy nem termelte lejáratig. Na és akkor az ember ezt így szépen megvette, örült neki, és utána május környékén látta, hogy hát már ilyen exponenciálisan emelkednek a mögötte lévő nyersanyagoknak az árfolyamai, meg ennek a tőkegarantált alapnak is az árfolyam, és hát úgy voltam vele, hogy hát ilyen 12% körüli hozamot pár hónap alatt az ember elért, akkor azt tegye kerekekre is talicskázza haza, úgyhogy a szomogyi vizsgaidőszakban rohantam el, ahelyett, hogy elmélettöri 2 vizsgára tanultam volna, akkor még 2 volt belőle. Az első az ilyen sima 5-ös szerzős tárgy volt, itt egy kicsit el voltam foglalva, úgyhogy az ilyen 3-as szerzős tárgy volt, mert ott annyira nem ez foglalkoztatott. Amúgy cuki kis kurzus volt, én szerettem. Én azt hittem, hogy az ilyen könnyű óra, aztán kiderült, hogy másoknak nem az. Nekem más órákkal voltak problémáim, számvitál. Szóval, na és akkor visszaváltottam, és akkor utána volt a 2006 júniusi, hát ilyen mini összeomlás. Tehát azóta már senki nem emlékszik rá, mert utána jött a 2008-as válság, de itt volt az első ilyen negatív hírek jöttek ki a tőkepiacról, vagy hát az amerikai ingatlanpiacról, és akkor így látszott, hogy egyszerre beszakadtak részvénypiacok, gyengültek devizák, meg a nyersanyagpiacok is kicsit megrogytak. És akkor az ember így nézte, hogy hát ez micsoda. És akkor kezdtem egy utána olvasni ennek az egésznek, meg oda mentem Kosztihoz, hogy hát lehetne TDK-t írni ezekből a tőkegarantált alapokból, mert most már itt tetszik. És szegény először azt se tudta, hogy mit akarok. Azt annyira nem sikerült értelmesen elmondani neki első nekifutása, de utána mégis neki is megtetszett. És hát igazából csak
annyi ugyebár a probléma, hogy hát le kell valahogy írni, hogy ez miért történik meg. Tehát, hogy mi annak az oka, hogy piaci szereplők egyszerre reagálnak, és akkor hát ennek következtében az árfolyamok egyszerre indulnak el valamilyen irányba, mert általában ez lefelé szokott menni. Persze mondjuk tudjuk, hogy vannak olyan eszközök, biztonság, vagy hát ilyen menedékeszközök, ami meg ilyenkor pont, hogy árfolyam növekedést szenved el, tehát aranynak az árfolyama, a svájci franknak az árfolyama, tehát, hogy nem minden eszköz lefelé mozdul el, de alapvetően igen. És csak hát így látszik még ez a disszertáció nyomán, hát olyan 5 évvel később írt könyv, meg a tartalom jegyzékében, hogy igazából ahhoz, hogy ezzel lehessen foglalkozni, akkor definiálni kellett, hogy egyáltalán piaci szereplők hogy néznek ki, és akkor, hát nekem ez segített abból a szempontból, hogy én 3 évig voltam még Málovics éváig alatt a gazdaságpszichológián demonstrátor, tehát én soha nem voltam pénzügyön demonstrátor, PhD előtt. Viszont ennek következtében meg ez a gazdasági szereplők tökéletesen racionálisak, tehát hogy ezt a szép közelítést, vagy romantikus elvárásokat, amit persze meg kellett tenni a közgazdaságtannak ahhoz, hogy bármilyen egyszerű, primitív modellt meg lehessen fogalmazni, az ember tudta, hogy ez nem így működik, és hát, hogy azóta már vannak fejlettebb ilyen cselekvőket leíró modellek, ez a korlátozott racionalitás, hogy csak az adott környezetét ismeri, csomószor heurisztikák mentén dönt, mert a fene fog mindent leoptimalizálni, tehát hogy nem Sheldon Cooper, hál' Istennek mindenki, mert az nem lenne jó egy társadalomnak, akkor eleve csomószor várnak, tehát hogy különböző stimulusok lemennek, de igazából nem reagál a szereplő, és akkor egyszer csak reagál, és akkor vannak ezek a nem lineáris reakciók, hogy akkor viszont túlreagál, és akkor utána ezt hálózatba kötjük ezeket a szereplőket, akkor meg jöhet a kérdés, hogy ez a hálózat hogy épül föl. Van a random hálózat, ami nagyon egyszerű, mert gyakorlatilag olyan, mint egy tökéletesen versenyző piac. Tehát, hogy mindenki ugyanolyan fontos, mindenkinek nagyjából ugyanannyi kapcsolata van, és folyamatosan változik, hogy ki kivel áll kapcsolatban. Tehát ez a vízként el lehet képzelni, hogy így, hát úgy mászkálnak a molekulák, de igazából senkit nem érdekel senki. Információ gyorsan mozog rajta, viszont szinkronizálódni nem nagyon tud, hiszen igazából nincs nagy szereplő. És akkor ennek utána olyan kellemes eredményei lesznek, mint a bolyongás, és utána csomószor ebből vezetik le a ilyen sima találati pénzügyes, meg tőkepiacos alapmodelleket, amiket szoktunk használni. Viszont, hogyha meg korlátozottan racionális cselekvőkről beszélünk, akkor meg már lehetséges olyan, hogy torzul az informáltság, preferenciáik, azok változnak, eleve keretezési hatás történik, tehát hogy adott interpretációtól függ, hogy éppen hogy éli meg, hogy mi történik körülötte, lehet, hogy egyébként az információk ugyanazok, de ettől függetlenül neki ő máshogy fogja látni, illetve a számítási kapacitása az korlátozott ennek következtében. És akkor utána ennek az eredményeiként szokták levezetni. Itt látszik, hogy igazából az irodalom az már meglehetősen régi, hiszen 98-tól indult be ez a hálózatelméleti virágkor forradalom. Régen is voltak cikkek, csak igazából innentől már tudták is ezt rendesen modellezni, meg volt rendes matematikája, és akkor a Barabási Albert Réka, illetve Barabási nem Lőrinc, mert az a jazz trombitás csávó. Mindegy, szóval tehát 2 magyar matematikus volt, akik itt megírták az alapcikkeket, tehát itt ilyen kislapokat láttunk, mint Nature meg Science hivatkozva, és akkor itt igazából leírták azt, hogy ilyen skálafüggetlen hálózatok esetében mindig van egy vagy néhány csomóponti szereplő, akikkel mindenki próbál kapcsolatba lépni. Tehát, hogy ez egy ilyen igazi oligopólium. Ha nem is monopóliumként épül föl, de legalábbis oligopólként. Ami azt jelenti, hogy amíg itt mondjuk van egy piaci tisztulás, hogy véletlenszerűen likvidálunk szereplőket, addig a hálózatnak a felépítése nem fog szétesni.
Ráadásul itt nagyon gyorsan mozognak az információk, hiszen azzal, hogy vannak ezek a ritkásan elhelyezett hubok, az ilyen távoli pontokat össze fog kötni. És hát itt az a probléma viszont, hogyha a random likvidáció során mondjuk kinyírunk egy ilyen hubot, mert akkor az egész hálózat szét fog esni. Tehát akkor van egy ilyen fázis átalakulás, hogy átmenetileg átrendeződik random hálózattá, viszont utána meg majd újabb hubok fognak kinőni. Tehát, hogy ez egy ilyen hiába reszetelgetjük, utána ugyanúgy visszaépíti magát ilyen struktúrára. És hát ennek következtében viszont akkor meg vannak olyan gusztustalanságok, amikkel egy tökéletesen versengő, vagy ilyen random hálózat esetében nem nagyon kellett számolni. Tehát, hogy ezek szinkronizálódni fognak. Tehát, hogy ez nem bug, ez feature. Tehát, hogy ez megint csak van ez a Bonanno-féle cikk, ez a Fizika nevű kis labban jelent meg, és akkor itt ezt az alapcikkben itt igazából 3 fő következményt írt le erre vonatkozóan, hogy hát ez az aszimtotikus stacionaritás, meg az autokorreláció, ez igazából nekünk annyira nem probléma. Az autokorreláció az igen, mert tudjuk, hogy hát a tőkepiaci hatékonyság egyik első kritériuma az, hogy nem emlékezhet a múltbeli állapotaira. Tehát, hogyha változik a részvénypiaci, vagy tök mindegy milyen árfolyam, akkor csak a tegnapi, vagy a legelőző időállapot, plusz valamilyen zajnak a következményeképpen tud változni, de nem az előző, meg az előtti, meg az előtti időállapotoknak a függvényében fog változni, tehát nem lehet egy ilyen autoregresszív mozgóátlag folyamatot feltételezni, egynél több késleltetéssel, mert akkor az már megsérti a hatékonyságnak az elvét. Csak hát itt látszik, hogy ők ezt szépen kimérték, hogy az autokorreláció legalább 20 kereskedési napig elnyújtott monoton csökkenés mutat. Ezt később jóval később, tehát egy 15 évvel később mi vizsgáltuk statszemlés cikkben, és nagyon érdekes, mert az autokorreláció az igazából nem akkor száll el, tehát mi 30 napot ki tudtunk mérni simán egy Dow Jones Industrial Average részvényindexben 100 éven keresztül, tehát amióta mérik az indexet, és az igazából nem függött attól, hogy recesszió van vagy sem. Tehát valamikor lecsökken az autokorreláltság az idősornak, de valamikor mondom fölmegy 30 napra, és akkor ezt is szépen minden egyes napra teszteltük visszamenőlegesen, hogy akkor ő most hogy érzi jól magát. Tehát, hogy ez már így a hatékonyságnak az illúzióját az elfújja. Ami viszont szexi, ez az iparágon is idősoron belüli keresztkorreláció. Tehát, hogy ezek hatnak egymásra. És nagyon szeretnek hatni egymásra. Persze az már a mögöttes piacnak a függvénye, ma meg is nézzünk majd részvénypiacot, illetve devizapiacot, ugyanis részvénypiacoknál, hogyha van valami, tehát alapvetően azok annyira nem korreláltak, viszont korreláltá tudnak válni, devizapiacok azok viszont alapvetően korreláltak az euróval szemben, és akkor utána ettől tudnak deviálni, tehát ugye ez képest utána meg ez a korreláció csökkenhet. És hát a harmadik pont az, ami legfinomabb része és a mai órának az alapját jelenti, az extrém események idején megfigyelhető kollektív viselkedések jelensége. Tehát ezek csinálni fognak valamit, amikor extrém elmozdulások vannak. Hát ez az a baj, az extrém eseményeknek a definíciója, amikor felástam a szakirodalmat, az gyakorlatilag annyi, hogy ritka és nagy hatású esemény. Tehát gyakorlatilag innentől kezdve bármilyen olyan statisztikai eljárást, ha találunk, amivel ritka dolgokat tudunk detektálni, tehát ezt általában ugyebár valami valószínűség alapú megközelítéssel csináljuk, mint amit láttatok value at risk módszernél, vagy mondjuk ha megsérti a normális eloszlást az idősor, akkor ez már jó, vagy igazából lehet távolság alapú megközelítést csinálni, mint amit adatbányászatban használnak. Például klaszterelemzésnél van ilyen, hogy gyakorlatilag leválogatjuk a kis klasztereket, ami kis elemszámúak, és akkor nézzük a nagy klasztert, hogy ennek hatására kurtózisa konvergál-e 3 irányába,
És akkor csomószor ezt meg lehet csinálni, csak annyira számítási időigényes, hogy amikor ilyet kellett csinálni, akkor hát még a 100 éves idősor még annyira nem volt hosszú, de amikor ezt még meg kellett csinálni 100-szor a szimulált adatokon, akkor kihagytam a laptopot éjszakára, és akkor a konyhába, aztán reggel megnéztem, hogy vannak eredmények. Tehát az már annyira nem hatékony. Na és akkor az a lényeg, hogy ezzel gyakorlatilag el is lehetett jutni a interdependencia, divergencia és fertőzés jelenségéhez. És akkor hát ezek micsodák? Hát itt mindenféle következményekről beszélek, de most menjünk tovább. Igen, itt mesélek arról, hogy okének számtalan. De hol raktam a definíciót? Mindegy, valahol itt van. Tehát igazából nekünk ami fontos, az az, hogy fertőzésnek nevezi a szakirodalom mindazt, ami bekövetkezik valamilyen extrém árfolyam-mozgás, és utána a korreláció szignifikánsan nő. Divergenciának hívja azt, amikor a extrém esemény hatására a korreláció szignifikánsan csökken. Interdependencia meg amikor elkorrelálgatnak, de igazából nincs semmilyen változás. Tehát, hogy ez amikor nem szignifikáns a változás. Tehát még egyszer, fertőzés az részvénypiacoknál nagyon szeret megjelenni, a divergenciát azt meg először kötvénypiacokra írták le, de inkább devizáknál működik nagyon szépen az eurozóna körül, úgyhogy ezt most meg fogjuk nézni ma. No, kell nekünk idősor, és ha már ezzel a szépséggel dolgozok az elmúlt 3 hétben, akkor ebből, és hanyadik óra lesz 6. Tehát még egyszer, csak hogy ne felejtsük el, tehát fertőzés, tehát történik valami extrém, korreláció nő, divergenciánál megfordítva, tehát korreláció csökken. Hát igazából innentől kezdve ugyebár csak az a kérdés, hogy a korrelációt hogy fogjuk kimérni, meg ezt a csökkenést, meg a növekedést hogyan fogjuk megállapítani, meg azt, hogy mi az extrém. Tehát csak 3 problémát kell eldönteni és megoldani. Úgyhogy innentől kezdve nekem nagyon egyszerű, mert csak be kell olvastatni ezt a szép fájlt, amit úgy hívnak, hogy deviza. Pont x. Jó, még megnevezem azt is, hogy ezt a munkalapot szeretném. Miért csinálok CD-t? Te jó Isten, nekem is reggel van még. Szóval data egyenlő. XLS read. Igen, így már van is értelme, csak már nem látszik, mert olyan hosszú a mapparendszerem, de meg mondjuk még egy clear-t elé teszünk. A workspace az szép tiszta legyen. És akkor látszik, hogy ez itt beolvasott mindent. Az is látszik, hogy nincs benne hiányzó adat. Van még első oszlopnak dátumunk is. És akkor utána
Nem vergődünk vele, egyből csinálunk belőle div log data minden sor 2-es oszloptól az endig, mert hogy a dátum oszlopot nem akarjuk hozzátenni a logaritmikus hozamokhoz. És még ugyannyi zárójelet is zártam be, mint amennyit kinyitottam, úgyhogy szupi. Meg még csinálunk egy tt egyenlő size retet, hogy tudjuk, hogy akkor mennyi az oszlopoknak, meg a soroknak a száma, hogy legyen kis forciklusunk. No, és akkor első dolog lenne ugyebár a korrelációk históriája. Tehát van ez a romantikus elképzelés, pontosabban nem az enyém, hanem Daniel Staverakék írták még 2006 vagy 2009-ben. Egyszerűbb előkaparni az alapcikket. Így ismertem meg Danielt, hogy jó volt a régióban az egyedüli olyan ember, aki ezzel foglalkozott, úgyhogy onnantól kezdve nem volt nehéz stalkerkedni. Ennek a hivatkozásnak a nagy része az én vagyok, de... ez az, igen. Klasszik. Na, szóval, tehát még így a boldog 2000-es években, amikor még azt hittük, hogy mennyire fiatal volt, hogy hát majd itt be lesz vezetve az euró minden egyes eurózónán kívüli tagországba, akkor ezt még elég sokan vizsgálták, hogy hát akkor mennyire ismeri el a piac hitelesnek ezt a fajta konvergenciát, és jaj, HP filtereket is illesztett rá, de cuki. És igazából utána, amit sikerült kimérni, az az volt, hogy ezek a devizák olyan szépen együtt mozognak egymással. Akkor nem ez a cikk, akkor a másik cikk az. Yes. Bocsánat, igen. Read this article. Ja, Istenem, Taylor Francisról hagy meg. Na mindegy, szóval, tehát az a lényeg, hogy ebben a cikkben lenne benne, hogyha nem lenne P-ból mögé rakva, 15 év után is. És akkor az a lényeg, hogy ők ezt kimérték, hogy ezek korrelálnak. Tehát, és igazából feltételezhető az, hogyha egyébként szorosan korrelálnak a devizák az euróval, akkor tök mindegy, hogy van euróbevezetésed, vagy nincs euróbevezetésed, mert úgy viselkedik, mint egy euró. Tehát onnantól tök mindegy kategória. Úgyhogy nézzük is meg, hogy és mondjuk ezt K-val írjuk magyarul. Hát van egy ilyen korrelációs mátrixunk erre a rengeteg devizára, akkor az közepesen áttekinthetetlen lesz, de mindjárt kijavítjuk, hogy szép legyen. Akkor csinálok itt egy ilyen feltételes formázást, hogy cellakiemelési szabály nagyobb, mint... Ugye már korrelációnak akkor van értem, hogyha nagyobb, mint 0,6. Ne piros legyél, hanem zöld. És akkor még itt utána körbe tesszük, hogy ki kit szeret. És akkor hát itt látszik, hogy ilyen új-zélandi pénz szereti az ausztrál pénzt, hogy nem, földrajzi közelség miatt. Akkor a norvég korona szintén szereti az ausztrál dollárt. Hát már mind a kettő igazából nyersanyaghoz kapcsolódó gazdaság. Svéd korona
Az mondjuk már érdekes, hogy az ausztrál dollárhoz hogyan kötődik. De hát ami nekünk fontos, az eurónak a kérdésköre. És hát itt ez... Jó van ezzel nominálva az euró. Picit megállunk. Mert még megszivatjuk magunkat. Stockholm gyorsan ránézünk erre az euró estére. Te most mennyi vagy? 1,16 bármi. Év végén volt hát 1,02. Jó, most már te euró-dollár vagy. Francia forradalmat idézve mindig élni kell a gyanúsakról szóló szabállyal, mert ez most majdnem megszivatott minket. Tehát az euró-dollárt azt meg kell fordítani. Jó legyen, és akkor innentől kezdve, hogy ez a megfelelő irányba áll, már azt lehet látni, hogy bizony ilyen, hát az albán lek, vagy nem tudom mi ez, azzal már egy ilyen 0,66-os korrelációt mutat ezen a rendkívül hosszú idősoron, tehát úgyhogy ez mindenféle irányba mozoghatott. Még a forinttal is, tehát 0,79-es korreláció, úgyhogy azért tudjuk, hogy a forint az mint a baltenyele úgy zuhant. Ja igen, itt kizárólag szabadon lebegő devizák vannak, tehát végignéztem az IMF Area adatbázis 2010-től kezdve, és csak azok a devizák vannak benne, amik lebegő árfolyamot követtek minden egyes évben, tehát cseh korona az ezért van kizárva, vagy svájci frank, illetve infláció követő, vagy legalábbis arra hasonlító árfolyampolitikát követtek, tehát itt igazából a régióból van zloty, forint, tehát ha megnézzük a PLN, az is 0,71-es korrelációval bír. Megvan svéd korona, norvég korona, de mondjuk nincs dán korona, hiszen az 2,25%-os ingadozási sávval mozog. Román lej nincs benne, mert ott stabilizált árfolyamrezsimet használnak, megpróbálnak azóta is fenntartani, ilyen 2017-18 óta. Szerb dinár szintén hasonló okok miatt nincs benne, tehát hogy ez egy ilyen limitált minta, de mondjuk van benne moldáv, nem tudom mi, amit igazából csomószor kihajítanék belőle, de a szabályok szerint benne kell, hogy legyen. Vagy van benne mexikói pénz, meg dél-koreai pénz, meg japán pénz, meg izlandi, ja nem, bocsánat, ez az izraeli sékel, ez az izlandi korona, meg van benne rupia Indiából, meg mindenféle latin-amerikai, chilei, meg kolumbiai, meg kanadai, meg brazil pénz is, meg Thai baht természetesen, meg persze Brexit országnak is ott van a kis pénzikéje, tehát hogy ezek így ügyesen el vannak, és hát látszik, hogy viszonylag szépen korrelál itt mindenki az euróval. Hát kivéve csóró moldávok, de hát ott gondolom annyira zajos eleve minden, hogy ők inkább azért vannak itt, hogy rontsák a statisztikákat. Úgyhogy akkor utána nézzük meg, hogy na jó, de ez időben hogy változik, mert azt most felhasználtuk a teljes elmúlt 25 év idősorát, azért az annyira nem hatékony. Úgyhogy nézzük meg, hogyha hasznosítjuk a már meglévő tudásunkat a korábbi órákból, akkor ráteszünk hát most itt van egy ilyen karcsmodelles, úgyhogy innen vágom ki. De minden esetre ráteszünk
DCC-t. Itt vagy. No. Ez ugyebár kell nekünk az MFL Toolbox. Akkor ezt itt meghivatkozzuk. Viszont utána jöjj itt boldogan. Ezt megnézzük, hogy boldogan lefut. Hát mi a bajod? Jó Isten, nincs P érték definiálva. Jó, van, definiáljuk neked, de mindent átírunk egyesre, és akkor utána definiálva. Hát akkor ma az ML-en itt mindent átírok egyesre, és akkor nincs olyan problémánk, hogy ne lenne paraméter definiálva. Szegény Balázs volt, ült mellettem egy héten keresztül, és azt hallgatta, hogy a MATLAB-bal beszélgetek. Ezért már önmagában járt neki egy ingyen sör. Most miért van ennyire belassulva? Ezt így kiszokta pörgetni magától. És nagyon tesz, mint a gondolkozna, de nem tudom, hogy mitől, vagy miért. Ügyesen megállt, jó van. Na. Túl sok az elem benne. Jaj, de aranyos vagy. Jó van, akkor nem tudjuk megmutatni. De már láttatok HT-t, úgyhogy az igazából nem annyira izgalmas. Itt nekünk ami egyedül izgalmas, hogy ennek a korrelációját ki kéne számolni. És hát itt most az a baj, hogy nincs olyan szépen rendezve, mint ahogy az órán volt, vagy az előző órán, mert itt nekünk az euró-dollár, az a... Őt még elrontom, oda teszem fölé, hogy hanyas. Tehát itt nekünk a 7-7-esben van az euró. Tehát itt nem end-end a piaci portfólió, vagy hát mondta, hogy volt korábban, hanem a 7-es koordinátában van benne, és itt ez nem 1-től 4-ig van, hanem TT 1/2, hiszen amikor lemértük a méretét, akkor a TT 1-1 koordinátája a soroknak a száma, a TT 1-2 az pedig az oszlopoknak a száma, tehát hogy ez 22-t fog jelenteni. És akkor adaptálódik mindig a forciklus. És akkor ebből nekünk, hát most csak nem az összes lehetséges korrelációt vizsgáljuk, hanem csak az euró-dollárral vett korrelációt, tehát lesz majd egy egyes értéket felvevő oldalunk is. Na. Ügyes. Ez mi a jó Isten? Te lennél? Nem. Ez egy komoly artefaktum, amit itt láthatunk, ugye, és tudjuk, hogy a korreláció az 1-1 között kellene, hogy ingadozzon, és ez nagyon nem azt csinálja. Úgyhogy nézzünk bele gyorsan még ebbe a kódba, mert... Ja, igen. 7-essel vett. Tehát ilyedik sor, tehát szépen mindenkin végig, megy 7-es oszloppal vett kovarianciáját nézi, T-ben, JJ saját variancia, 7-es a eurónak a varianciát, vagy gyakorlatilag ez volt elrontva benne, remélhetőleg. Igen, na ez most már szexi.
És itt is van, hogyha hát nagyon belezoomolunk, vagy oda teszünk a szemünket, akkor látszik, hogy itt van az egyes vonal, hát az azért, mert az euró saját magával is benne van, ezt már nem akartam kiszűrögetni, mert tök mindegy. De a többi, az itt nagyon cuki látszik, hogy van egy ilyen kis csoportka, akik így juhú, ott vannak az egyes közelében, és rá vannak teljesen tapadva az euróra. Aztán persze időnként elmászkálódnak, de hogy ők ilyen boldogan követik az euró dollárral szembeni változását, ha akarják, ha nem. Aztán persze van ez a nyominger itt, aki még gyanús. Ki vagy te? Aha. Szerintem ez is fordítva van denominálva, mert ez a angol font. Úgyhogy debuggolunk, megnézzük, hogy jó-e. Szép, amikor az ember megrendeli sok pénzért vett adatbázisból, hogy ezt töltse le, Refinitive ikonra gondolva, és utána a fele az nem úgy működik, 1,2 valami a végén, hát nem annyi. Jól van, akkor megfordítunk 1 per. Oké, most már jó. Hát előbb-utóbb ki lesz ez gyomlálgatva. Oké. Órák kérdése, aztán meg lesz ez. Persze most megvárhatjuk megint, míg lefut a korreláció, de jó, hát régen ilyen tök lassan lehetett ilyen nagy korrelációs mátrixokat számolni, azért látszik, hogy most már nagyobb vas van alatta. Tehát az asztalomon fent lévő 10 éves gofrisütőn azért az úgy dolgozik. Ilyeneken, hogyha... Hát volt olyan, hogy elmentem fagyizni, visszajöttem, és akkor már megvolt, de... Vagy az a legjobb, amikor nincs meg, mert még 2014-ben, amikor kim voltam a cseheknél, egy hónap után haza kellett jönnöm. Egyfelől azért, mert volt néhány szakdolgozat, amit találtam a dobozomban, amiről elfelejtettek szólni, hogy ezt le kell bírálni. Másfelől meg kifogyott a laptopom a RAM-ból, és egyszerűbb volt új laptopot venni már, mert egyébként is erőforrás kellett bővíteni. Aztán utána az a gép az már 10 évig jó volt. De előfordul. Itt már gyanúsnak kellett volna lenni, hogy ez az angol font, ez nem korrelál sehogy se. Igen, és most már itt is van az angol fonttal az eurónak egy szép 0,63-as korrelációja, úgyhogy látszik, hogy tényleg aki a közelben van, az korrelál. Egyébként itt megosztanak a vélemények, tehát az irodalom egy része azt mondja, hogy fizetési mérleg kapcsolatokat kell mindenképpen nézni. Tehát, hogyha együtt külkereskednek, hogyha a pénzügyi mérlegen keresztül össze vannak kötve, akkor egyértelműen korrelálni fognak a devizák, meg persze a részvényárfolyamok is. A irodalom másik része azt mondja, hogy igazából bankközi kapcsolatok, inkább azok, amik definiálják ezt, de igazából ott is pénzügyi mérlegen keresztül össze lesz kötve, tehát hogy azt tanultuk. Meg a másik iskola meg azt mondja, hogy igazából az a lényeg, hogy milyen portfóliókban vannak együtt. Tehát, hogyha folyamatosan, tehát azt mondják a befektetők, hogy igazából ők ezek a devizák heterogének, mert mindegyik ilyen nyersanyag alapú, tehát ugyanúgy olajországok ezek a devizák, akkor igazából abba a kupacba fognak beesni, függetlenül attól, hogy nem is kereskednek egymással, viszont ugyanannak a kalapnak a részei. Úgyhogy ez még itt megjelenünk. Na és akkor látjátok, hogy onnantól kezdve, hogy Brexit Landet is a talpára állítottuk, így gyakorlatilag már negatív korreláció alig van. Hát kijöjjön ez a szegény kis sárga, nem tudom ki lehetett, de hogy
ezek már vagy korrelálatlanok, vagy gyengén, vagy erősen korrelálnak az euróval. Időben persze változó módon, úgyhogy nézzük meg, hogy akkor ezt mikor csinálták. Ezt a felesleges dátumot ezt töröljük. Balra. Hát benne hagyjuk ezt az eurót, mert többe kerül kiszedegetni, mint benne hagyni. És akkor itt levesszük. Hát legyen mínusz 1-es-től 1-es skálán. Ugyebár korrelációról van szó. Ezért még annó Pepe megszidott, hogy csak a lényeges skálát használtam, aztán mondta, hogy nem. Ez szép DCC garcs. És akkor lássuk, hogy ki ez a szegény. Brazil reál. Jó, hát igen, hát mert tudjuk, hogy brazil válság pont itt az első időszakban van, tehát, hogy szegények nem érezték jól magukat. Akkor ki ez a zöld? Ez... Nem akarod kiírni? Ez a moldáv deviza. Hát az is érthető. Ez meg a japán jen, ami... Hát mondjuk itt egész ilyen magas pöttyöket mutat, tehát hogy éppen ő annyira nem érzi jól magát, de amúgy el van. Tehát, hogy látszik, hogy tényleg ezek itt időben szépen dinamikusan mozognak. Hát, hogyha most ezen belül tényleg csak a nekünk releváns devizákat vizsgálnánk meg, tehát forint, zloty, font, hát még a nokot is ide tehetjük. Igen. Completely normal phenomenon. Hagyta. Szóval, tehát, hogyha megnézzük a saját kis régiós devizáinkat, akkor azt látjuk, hogy hát ezek időben tényleg szépen együtt mozognak az euróval, csak bizonyos időpontokban még az angol font is látjuk, hogy itt beszakad. De mondjuk például itt 2008-as válság környékén nincs is annyira durva bemozdulás, viszont annál inkább van 2014-ben, amikor az Európai Központi Bank azt mondta, hogy akkor ő elindítja a lazítást, a kvantitatív easinget, akkor ez azért megmozgatta a devizapiacokat. Ezek mi vagyunk? Nem, zloty. Amikor harcoltak a jegybankkal, vagy a kormánya. Igen, ezek vagyunk mi. Itt volt 2003. február 21, ez a szülinapomon volt. Szóval itt volt egy ilyen visszaesés korrelációban. Már én nem erre számítottam, de mindegy, tehát, hogy volt egy ilyen sáveltolás, de az nem akkor történt, de nagyjából ez a időszak. És akkor utána meg itt van a márciusi bezárás, és itt látszik, hogy a norvég koronát ez nagyon megütötte, hiszen ők olajország, és ott az kőolajnak az árfolyama gyönyörűen lement $20 hordonkénti ára, amikor be tudtam belőle vásárolni. Ez fantasztikus időszak volt. De itt látszik, hogy svéd korona, meg még a forint is valamennyire visszaesik.
Úgyhogy ezek itt el vannak. Az a kérdés, hogy utána ezt hogyan tudjuk összekapcsolni az extrém elmozdulásokkal. Hát ugyebár ezt is tudjuk, hogy hogyan kell csinálni, hiszen volt erről óra. Tehát, hogyha megnyitjuk az ezzel kapcsolatos varos alkalmat, akkor hát igazából itt látszik, hogy nézem, hogy van-e jobb, vagy ne finnyáskodjak is. Ez az itt van, Norminves. Igen. Igen? Igen. Mindegy, ebből patkolunk valami szépet mindjárt. Jó, akkor látjuk, hogy megkapjuk a küszöbértéket. Jó, ez nem kell oda. És akkor még pár apró kiegészítéssel ezt meg fogjuk tudni csinálni. Mert hogy kell ugyanúgy egy for ciklust írni, hogy hát akkor minden egyes napra ezeket a var értékeket ki kell számolni, hiszen Garcs üzemben vagyunk, vagy módszertan szerint eljárva, akkor itt ugyebár kell IJ, tehát minden egyes oszlopra is meg kell csinálni, hát még az oszlopot azt még nem definiáltuk, úgyhogy ezt meg kell. Most az van kívül, a sorok meg belül. Tehát van IJ, küszöbértékek, hát vagy lehet, hogy nem is küszöbérték lesz így begyűjtve, csak az, hogy nem is kell ennyire ezt megbonyolítani. Igazából azt nézzük meg, hogy a retnek az adott értéke fölötte van, vagy alatta van ezeknek a küszöbértékeknek. Tehát fölötte, akkor a min ret. Tudjuk, hogy minden egyes sor, de ilyedik oszlop, tehát egy ilyen megszorítást beleteszünk. Plusz non-winv p, az megmarad, hogy még a p-t azt tudjuk kalibrálni, hogy akkor milyen valószínűség mellett szedünk ki értékeket, és akkor hát ezt kell még rendbe rakni, hiszen ahelyett, hogy sima bugyuta szórást használnánk, mi itt azt mondjuk, hogy ezt kimásoljuk. Így. Tehát HTDCC ilyedik sor, ilyedik oszlop, tehát ez a saját varianciáját adja meg, gyökört vonunk belőle a square root-tal, és akkor abból már egy szórás lesz, viszont itt ugyebár ez nem T szerint mozog, hanem I... Ja, de bocs, I szerint mozog. Te I szerint mozogjál, cica. Igen, I, és akkor te még I vagy. Jó, hát kicsit felástam a kertet. Plusz ez ugyebár ez egy feltétel, hogy hát nagyobbak vagyunk ennél, tehát if vagy a pontos veszély, akkor mondjuk azt, hogy x var i vesző j. Mi itt nem bonyolítjuk túl, azt mondjuk, hogy legyen egyes. Ki lehetne szedegetni az értékeket, és lehetne nézni, hogy milyen boldog, de most fókuszálunk, és azt mondjuk, hogy nekünk ez egy dummy változó lesz belőle, hogy küszöbérték fölött van. Vagy másik eset, ugyebár amikor küszöbérték alatt vagyunk, tehát amikor negatív irányban ugrunk ki az elvárható tartományból, akkor itt lehetne azt mondani, hogy hát ez most -1-es, mert hogy negatív, de nekünk most csak az a lényeg, hogy extrém módon mozduljon el valamerre, úgyhogy továbbra is 1-es.
És akkor minden más esetben ez a kis aranyos, ez fölveszi a nulla értéket, mert itt meg jó viselkedik. Tehát, hogy közötte van a kettő varos küszöbértéknek. Lefuttatom, hogy hibazat nélkül lezárult a kísérlet, és akkor var x var. Hát csak tényleg megnéztük, hogy var szerint 95%-os konfidencia intervallum mellett az így kapott vonalkód időben sűrűsödik-e? Hát az a baj, az még túl sok. Tehát ezért mondtam, hogy jobb inkább ezt kézzel kalibrálni, hogy mekkora a konfidencia intervallum, úgyhogy rámegyünk a 99%-os varra. Itt ez értelemszerűen jobban filterezi az értékeket, vagy jobban szűri. És itt látjuk, hogy hát itt már jóval kevesebb ilyen kis blokkunk van. Mint korábban volt, persze még itt is azért lehetne azt mondani, hogy jó, hát ezek azért nem sűrűsödnek annyira be időben, mint illene. No de, jöhet utána a kérdés, hogy na jó, és akkor én ezzel most itt mit csináljak? Tehát, hogy van korrelációnk, van extrém elmozdulásunk, de hogy milyen eljárás az, ami ezt a kettőt merge-öli egymással. Tehát ezt most kimásolom megint csak a először is ezt elnevezzük DC kornak. Jaj, meg itt ráadásul egy napot el is vesztünk. Már hogy differenciáltunk, és akkor igen, most már jó a dátum. Itt is jó a dátum. Jó. Tehát forint, euró, zloty, font, NOK. Ezek régiós eszközök. Hát itt látszik, hogy itt azért több van belőlük, mint más esetekben, de hogy eléggé. Hasonlóan néznek ki. Na és akkor igazából ez volt eddig a könnyű része a dolgoknak. Utána jön, hogy hát milyen technikával tudjuk mi ezt lehatárolni. Tehát lehet azt mondani, hogy a legegyszerűbb lenne, hogy hát ráteszünk valamilyen OLS regressziót. Azt mondjuk még meg is tudjuk. Hát nem csináljuk itt. Dolgozunk eViews-ban, mert azért van. Aha. Dolgozunk eViews-ban, csak éppenséggel az nem lesz jó. Ja, nem, mégsem. Tehát először is csinálunk egy input file-t. Mert hogy nem tudok egyszerre több munkalapot egymásra lapátolni. Nézzük meg a daliás forintot, mert ugyebár az minden devizánál jobb a bolygón, és de az esetben csak egy dátumot viszünk magunkkal. Törlés felfelé. Delta húf. Csináljuk meg, hogy kiszámoljuk
mindegy, ezt majd átnevezzük. Ennek meg ennek a különbségét. Mondom, kiszámoljuk. Ennek meg ennek a különbségét, tehát manuálisan differenciálunk itt mindent, hogy legyen egy delta. Megnézzük, hogy ezt meg tudta csinálni. Jézusom! Ja. Szeretném felülírtam, igen. Jó, akkor még egyszer, tehát vesszük a manuális differenciáltat, ez mínusz ez. Ezért érdemes minden lépést kiplottolni, mert az ember látja, hogy jó, ez most már úgy viselkedik, ahogy illik neki. Akkor mögé tesszük a korrelációt. TCC eur. Jaj, meg hát akkor ezt is rendesen el kell nevezni, ezért ugyebár a var 99. Azt is megfogjuk, ide tesszük. Azt itt dummy változunk. És igazából ezt itt felesleg. Ezt töröljük, mert ez lenne itt az input file. És ez meg a sima. Hát ezt nem másoljuk sehova. Tehát itt igazából innentől kezdve abban reménykedünk, hogy ez itt nekünk bármi értelmes dolgot ki fog adni, ami hát annyira nem lesz az automatikus, de mindjárt látjuk. Tehát, ha itt azt mondjuk, hogy jó, akkor betöltjük. Gondolkozunk, hogy lehetne ez Gretőlben, de nem akarom Gretőlben, mert akkor meg tudok mutatni még mást is, hogyha itt töltöm be. Lássatok érdekes dolgokat. És nope. Jó, gyors diagnosztika, mielőtt még valami butaságot csinálok, tehát meg kell nézni azt, hogy unit root test, level, oké, ez stacionár, akkor ezt meg kell nézni, hogy ez is stacionár, hiszen tudjuk, hogy bármit mielőtt betöltenénk egy regresszióba, ellenőrizni kell a stacionaritás meglétét, különben kellemetlen dolgokban részesülünk, ez is jó. Jó, hát a dummy változónál ott nem kell, mert az ott felesleges, de a kettő input változónk az jó. Na és akkor innentől kezdve lehet azt mondani, hogy fú, hát akkor nézzünk regressziót. Hát ez egy nagyon egyszerű regresszió lesz, mert itt azt mondjuk, hogy akkor dhuf usd jelő dcc eur. Meg ezt a vart is ide rakjuk mögé. Jó, itt látszik, hogy least squares, teljes idősor, ugyan mi baj történt? Hát igazából az összes lehetséges baj. Wow! Ez működött. Kivételesen nincs autokorrelátsága a hibatagnak, ez inkább szerencse, mint nem erre számítottam. És akkor hát itt látszik, hogy hát szegény korreláció, tehát ez nem annyira egyszerű, hogy csak ráteszem, és akkor magyarázza a korreláció változása az, hogy mi történik a forinttal, hát ez abszolút nem magyaráz itt semmit. Nem szignifikáns a DCC. Hát maga a bináris változónk az igen, tehát értelemszerűen, hogyha extrém módon változik a forint, akkor extrém módon változik a forint, tehát hogy ez azért annyira nem túlságosan meglepő. Viszont van egy olyan technika, amit kvantilis regressziónak hívnak. Rá elvileg emlékezhettek még tavalyról. Ez azért jó, mert ő megnézi, hogy az eloszlásnak a különböző szélein
hogy néz ki a regressziónk. Tehát nem csak azt nézi meg, hogy a teljes idősoron futtatva, hanem hogy ha ezt ilyen eloszlás mentén a egyik láb, a másik láb, vagy hát egyik széle az eloszlásnak, másik széle meg ami középen van, akkor mi történik? Itt csak annyi a különbség, hogy itt bele kell rakni a konstanst is, mert különben nem fogja szeretni. És hát itt látjuk, hogy itt igazából még csak a... Hol vagy te? Ez elvileg a középérték körüli regressziót mutatja be, és akkor itt hirtelen mindenki szignifikáns lett, nagyon cuki módon, és látszik, hogy ha... Mondjuk ez pont, hogy fordított előjel kéne, hogy látszódjon, de minden esetre ez már szignifikáns lett ez a DCC. Úgyhogy nézzük meg először is, hogy van-e értelme, tehát Quantile Process, Slope Equality Test. Tehát van-e különbség az eloszlás széle és a középértéke között szignifikánsan? Azt mondja, hogy van. Csináltak, ez működik. Aztán neki. És van-e különbség a két széle között? Tehát a pozitív meg a negatív széle között is itt is van különbség. Csak olyan érdekességként akartam megmutatni, de ennek még van értelme is. Ami meglepő. Vagy hát kellemes. Hát legyünk konzervatívak, legyünk, mondjuk azt, hogy 3 kvantilisre bontjuk. És... Fú, ebből nem tudom, mit láttok. Próbálok valahogy belemászni. Nem. Akkor clipboard, aztán utána itt majd rakosgatom, rendezgetem. Na, én most már bele tudok zoomolni. Tehát azt az, hogy a konstans mit mond, az nekünk tök mindegy, ez csak azért van ott, hogy szép legyen a regresszió. Lász kolléga levezetné ezt értelmesen is, de... Viszont amit itt látunk, hogy amikor a derékforint jól viselkedik, tehát a várható érték körül tanyázik, akkor bizony, hogyha emelkedik a korreláció, akkor a forintunk a dollárral szemben gyengül. Ami kicsit intuícióval ellentétes. Ha jobban korrelálunk az euróval, akkor gyengülünk a dollárral szemben. Mindegy, itt most kimértünk valamit, de az egyik, hogy legalább statisztikailag van értelme, a közgazdaságtanilag kicsit nyekergős is az interpretáció. De itt a középértéknél, illetve az egyik extrémnél. Tehát, hogyha nagyon... Most már a fölfelé, elfelé. Szerintem elvileg ez, hogyha nagyon erősödik, akkor ez a korreláció ez még jobban rádolgozik, míg a gyengülési oldalon nem. Hát vagy fordítva, ezt most ki kéne tesztelni, hogy ő mit tekint ennek az oldalnak, hogy most a forint erős gyengülése, vagy forint erős erősödése. De látszik, hogy ez ilyen szépen aszimmetrikusan megjelenik, hogyha ezt utána még tovább bontogatnánk, hát mondjuk 10, de így grafikusan. Akkor is igazából látszik, hogy ez csak a egyik irányba következik be, tehát, hogy vagy az extrém gyengülés, vagy az extrém erősödés, bár itt utána látszik, hogy itt pozitív irányba is már van egy ilyen lökés, amit ő végrehajt, ez a korreláció, tehát hogy ezek itt ilyen szépen visszacsatolnak egymásnak. Hát lehet, hogy inkább ezt másolom ki, hogy legyen valami guszta kimenet. Meg hát akkor ide tesszük már mellé a diagnosztikákat, mert csak úgy illik, hogy... Ez a kvantilis regresszió egy nagyon szép koncepció, amikor akarod, akkor sosem működik. Tehát ezért vagyok meglepve, hogy ez most éppen szeretne valamit csinálni, de valószínűleg pont azért, mert éppen nem szakdolgozatot vagy cikket akarunk vele írni, és akkor ilyenkor hagyja magát. Itt is gyönyörűen, hát...
ilyen nem szokott lenni alapvetően. No, tehát, hogy van ez a fajta megközelítés, akkor utána ugyebár ezt be lehet rakni varba is, hiszen miért is, tehát mindent be lehet rakni varba, mármint vektorautoregresszióban, nem value-at-riskbe. Itt ugyebár nekünk az a lényeges, egyfelől cica nem kell, másfelől pedig ez a var, ez egy dummy változó, úgyhogy az exogén meg közé költözik be, és hát itt feltételezzük azt, hogy a DCC, tehát a korreláció változása hat a forintnak az árfolyam változására. Teljes idősoron megvizsgáljuk. Mondjuk itt még az elején még a forint nem is lebeg, úgyhogy lehet, hogy én azt mondanám, hogy inkább nézzük meg 2008 első ótól, hiszen a harmadik hónapban tették szabadon lebegővé a forintot 2008-ban. Akkor volt az első komplexitás a tőkepiacon órám, ami ugye a saját kurzusom azóta is, és már hogy előtte csak ez a 15%-os ingadozási sáv volt, és hát ott még fölfelé erősödött a forint, azt remélték, hogy akkor ezután még erősebb lesz a forint, ami aztán nem történt meg. Na, lássuk diagnosztikákat. Residual test. De régen csináltam már ilyet. Hát itt látjuk, hogy ez erősen autokorrelált ez a kis drága. Nézzük meg akkor, mennyi leget kéne használni ebbe. Hát 14. Mi történik, hogyha 2 héten keresztül? Az azt mondja, hogy egyes leggel kell dolgozni, mert ez instant. Akkor instant. Dolgozunk, aztán mindjárt kiderül, hogy egy ilyen nagy nyekergés lesz belőle, mert hogy az olyan autokorrelált lesz innentől kezdve, mint állat. Ilyen, ezért kell csinyán bánni. Átlátjátok, hogy ez nem egységes, úgyhogy meg kell emelni. Tegyünk bele egy heti adatot. Ez már biztos jó lesz az autokorrelációnak. Ezért nem jó napi idősorokkal dolgozni. Ez még mindig nem jó. Úgyhogy még kicsit brutalizáljuk. 14 késleltetés mellett most már megeszi a fene, hogyha még így is autokorrelált. Hát most már, hogy annyira nem. Mindegy, szóval Rácz kolléga most ezt nem látja, tehát hogy ez itt most nekünk tökéletes, oda-le meg nem scrollozunk. Tehát tegyük fel, hogy ez most már így működik, úgyhogy most már rá kattinthatunk az impulzus válasz függvényekre, ami nagyon szép lesz. Vonalakat szeretnénk. Hát a horizont az 30 napos legyen. Hát, hogy egészen egy hónapig fel kellett volna bővíteni. És hát itt igazából látszik megint csak, hogy ilyen szignifikánsan negatív, de hogy instant, tehát hogy az első nap ennek a hatása. Ez nullás, úgyhogy ez nem, tehát hogy itt ha ennyire instant a hatás, akkor mondjuk nem érdemes 30 napos horizontot használni. Látjuk, hogy első nap még, igen, ez még negatív, tehát lefelé tolja a korreláció a forintnak az árfolyamát, és úgy igazából ennyit csinál vele. Tehát, hogy ezek nem erős hatások, amiket itt lehet látni. Hogy finoman fogalmazzak, de valamit csinál vele. Akkor variancia dekompozíciónál szintén nem fogunk erős dolgokat látni. Látjuk, hogy hát ezen még dolgozni kéne azért, tehát hogy ez cikkben nem menne el, hogy 0,21%-ban magyarázza a TCC azt, hogy mi történik a forinttal, tehát ez a nagy büdös semmi. Úgyhogy ezen még hegeszteni kéne. Persze meg lehet nézni strukturálisan, mert hát most miért is ne, hogyha már itt van előttünk a nagy vas. Hogy ha csinálunk egy hosszú távú kapcsolatokat vizsgáló strukturális vart, és akkor azt látjuk, hogy ez még kevésbé jelentős, úgyhogy igazából nincs értelme. Poénból még meg tudjuk nézni a akkumulált lines. Ott nincs értelme. Igen, ez az annyira rövid távú, hogy
a var azt gyakorlatilag teljesen átugorja. Na és akkor utána még ráadásul megjelenik az a megjelenik még az a problémánk is, hogy ez szép, jó, aranyos, de ha én most az összes eszközt akarnám nézni, hogy ki kivel van, akkor megnyerném magamnak a teljes korrelációs mátrixot. Tehát, hogy itt nehéz ebből rendesen cikket írni, mert hogy akkor mindenkit kéne vizsgálgatni. Viszont ugyebár látható volt még az óra elején, amikor definiálgattunk, hogy ez így a hálózat kutatással ez az egész dolog valahogy így összenőtt, vagy összefort definíciók szintjén, és ezt meg tudjuk csinálni magunknak is. Ugyanis van nekünk egy következő blokkunk, ami pedig nem más. Bocsánat, itt a panelesítőben van elásva. Ez a szépség itt van. Ezt olyan, hát már nem is tudom, lehet, hogy már 4 éve, több mint 4 éve akargatom, reszelgetem, hogy szépen működjön. Aztán mindjárt még egy kicsit vakargatni, reszelgetni kell, mert most még így nem fog működni, de mert nincs neki dátum definiálva, de azt már mindjárt megoldjuk. Na, tehát, hogy milyen szép is lenne ugyebár itt a teljes hálózatot kiplottolni, és utána nézni, hogy a hálózatunk az hogy változik időben. Hát itt az első kérdés az, hogy időben egyébként a hálózat struktúrája az tényleg változik-e, úgyhogy ezért van készítve egy ilyen teszt. Mutatás, ezeket most itt bekapcsoljuk, aztán majd ne felejtsük el kilőni. Tehát itt van, ez azért van 21-ig elkészítve, ugyanis itt ahhoz, hogy legyen minden egyes korreláció modellezve, itt igen, tehát van -1-től +1-ig minden érték, és akkor utána ezt a row mátrixot gyakorlatilag feltöltjük ezekkel a korrelációkkal. Itt csak annyi a trükk benne, hogy be van szorozva a Q-val. Ja, bocsánat, row. Igen, szóval be van szorozva a Q-val, és akkor olyan matematikai transformációk hatására a főátlóban továbbra is egyek szerepelnek, hiszen nekik saját munkokkal korrelálni kell, viszont így körülötte meg lehet kalibrálni, hogy akkor a háromszögmátrix alul meg felül, az igazából lépésenként a for ciklusban felvesz -1-től +1-ig minden lehetséges értéket tizedes egyenként előre haladva, és akkor így tudjuk diagnosztizálni, hogy egyébként mit csinál ez a hálózat, hogyan fog felépülni. Mert itt utána ő annyit csinál, hogy számol távolságfüggvényt ebből a korrelációs mátrixból, és utána meg simán ráilleszt egy ilyen minimális feszítőfok gráfot, ami azért jó, mert ebben az esetben a legfontosabb kapcsolatokat fogja csak figyelembe venni, tehát hogy itt a háttérben számol egy ilyen távolságértéket, és akkor tényleg akik a legjobban egymásra vannak cuppan, azokat fogja nézni. És hát itt most, hogyha ja igen, még kell nekünk definiálni, hogy mely szektorokról van szó, vagy hát ebben az esetben devizákról. És akkor annak érdekében, hogy azt most így lássátok, hogy miről... Jaj, bocs. Szóval miről van szó. Ja igen, ez egy érdekes artifaktum, erre még nem jöttem rá, hogy miért az első eszközt teszi folyamatosan a tetejére. De itt látjuk, hogy ebben az esetben van egy ilyen nagy távolság, hiszen ezek abszolút ellentétesen korrelálnak egymással, és akkor 2-es értéket veszi föl, és akkor gyakorlatilag senkivel nincs kapcsolatban. Tehát így ilyen
karácsonyfa gráfot kapunk. És akkor utána jön az, hogy különböző metrikái vannak ezeknek a gráfoknak. Az egyik az incidence, az igazából csak annyit határoz meg, hogy mennyi a adott devizának a többi devizával vett lényeges kapcsolata. Tehát lehet, hogy egy deviza csak egy devizával van kapcsolatban, lehet, hogy egy deviza több devizával van kapcsolatban, csak az igazából az ő csomó pontiságát mutatja meg. Hát, hogyha csak egyedül van a hálózatban, akkor ő nem fontos. Ha mondjuk 3 másik deviza kapcsolódik hozzá, akkor meg a hálózaton belül ő egy fontos szereplő. Ha a closeness az ebből a szempontból jobb, ugyanis ez tényleg azt mutatja meg, hogy mennyire releváns. Tehát az adott hálózaton belül is súlyát ez a closeness megragadja. A betweenness az igazából túlságosan nem jó semmire, úgyhogy az csak ki van számolva, illik. És utána nekünk igazából ami fontos, jó, te nem tudtál lefutni, az mindegy is, viszont ha ezt a closeness-t itt kiplottoljuk, akkor gyakorlatilag ezt lehet látni, hogy ahogy nő a korreláció, ez eléggé nem lineárisan, de nő a closeness is. Tehát ő tényleg arra reflektál, a hálózatnak van betöltött súlya az adott devizának, hogy mennyire mozog együtt a hálózat többi tagjával. Tehát itt az, hogy nem csak azt tudjuk megmérni, hogy az euróval szemben mennyire mozog, hanem a teljes mindenki egymással mennyire szeret együtt cincogni, és akkor ebből utána olyan szép dolgokat lehet leírni. Úgyhogy annak érdekében, hogy ez egyszerűbb legyen az életünk, először is ezt kikapcsoljuk, ezt vissza tudjuk aludni. Komment. Illetve csinálunk itt magunknak egy új, szép hálózatot, hogy csak nekünk fontos dolgok legyenek benne. Nem, miért nyitok Word-öt? Nem akarok Word-öt nyitni. Te oda. Tehát kell nekünk, kezdjük euró-dollárral, tehát kell nekünk a data 7. oszlop. Vagy a bocsánat, ret. 7-es. Euró-dollár. Meg igen, akkor ezt a sectors-t is átírjuk. Ezzel párhuzamosan, mert akkor így nem tudom annyira könnyen elcseszni. De alszol. EURUSD. Akkor utána látjuk, hogy ott is van a kis forintka, úgyhogy akkor te már mész is oda, hogy te vagy a 7-es. Hát a Macedón, mi az? Moldáv pénzt, most inkább kiszedném, hogy kevesebb zajunk legyen. Norvég korona, lengyel zlotyi, 17-es, 18-as, akkor utána afrikai randot kiszedjük, 19-es még ide jön. Hogy legyen svéd korona is, hát Thai-baktot, azt megint csak kiszedjük, mert picit messze van, és akkor jön még a 22-es, mint az angol font. Tehát elvileg ez lenne a mi limitált mintánk. Jó. És itt látszik, hogy még van ilyen hóeleje, hóvége, ez pontosan azért van, hiszen van nekünk dátumoszlopunk, tehát hogy minden egyes hónapra ezt a gráfot fel tudjuk hát becsülni vagy értékelni. Első körben én ezt nem tenném meg, mert meg akarom mutatni, hogy néz ki, hogyha időben ez nem változik. Úgyhogy itt most megint kicsit kókányolás kezdődik, hiszen itt akkor azt mondjuk, hogy
itt nincs ilyen eleje, vége, megkötés, hanem mindenkiből. És akkor itt jön az, hogy hát korrelációnak először DCC-t használtam, utána fölvilágosított kint van a Józsa, illetve a Baumöl nevű, hát ők ilyen szlovák-magyar cseh kollégák, tehát hogy ők a teljes régiót képviselik etnikailag, meg identitásukban, meg mindenhogy, meg munkahelyileg. Tehát ők igaz közép-európaiak, akik elég jól publikálnak ezen a területen, vagy hát sokkal jobban ismerik, mint én, és mondták, hogy DCC-vel tök jól lehet dolgozni, de hogyha ilyen regresszióba akarjuk visszacsatolni, főleg, hogyha ennyire rövid ideig vizsgálom, tehát hogy havonta, akkor igazából nincs értelme vele dolgozni, mert a sima Spearman, vagy igazából használhatnánk Kendall-Taut is, tök mindegy, korrelációk azok teljesen megfelelően végzik ezt a munkát, úgyhogy most akkor így azt mondjuk, hogy jó, hát akkor legyen igazuk, ezt a róteszt kiszámoljuk, és akkor utána pedig élesztjük a... Jaj. Itt az a baj, hogy kellően sok minden ki lett számolva, úgyhogy akkor ezt töröljük. Töröljük a P betűt is. A szektorlisztet is törölni kell. Vagy ezek korábban voltak, csak aztán... Ki az, amit még törölni kell? A szektorlisztet már nem kell. Ja, a G betű is volt. Bocsi. G betűt töröljük. Jó. Nem jó. Hát miért nem jó? Szektorliszt az már elvileg szép kéne, hogy legyen. A 22? Hogy lehet 22? Hát nem lehet 22. De akkor ez mégse jó a szektorliszt. Honnan tudsz te ilyen számokat szedni? Ja, azért, mert béna vagyok. És azt mondtam neki, hogy ret. Nem ret, hálózat. Saját kódomat tudja már megcsinálni. Na, akkor még egyszer. Row. És itt is kérdése. Igaz, 6x6-os, ez most már így jó. Ebből meg tudja csinálni a sector distance-t. Megtudtad? A továbbra is 6x6-os a távolság. Matrix, ami nagyon jó. És akkor ő utána ebből tud csinálni nekünk ilyen szépet, nézzétek meg, ilyen friss, ropogós, euró-dollár a csúcson, és akkor ő utána itt rugdossa az alatta lévő forintot, zlotyit és svéd koronát, ami teljesen megfelelő, hiszen ilyesmit szoktunk látni, és még egyébként aztán egy másik ágon tanyázik az angol font, meg az olaj norvég korona egy harmadik ágon. Tehát, hogy itt látszik, hogy tényleg van egy ilyen homogén ág ebbe az egész gráfba, ami tartalmaz a feltörekvő jellegű devizákat, meg hát szegény svéd koronát máshol nem tudta tenni, úgyhogy ez ide ment. És utána meg a másik kettőtől ilyen messzebb van. Csak hát itt látszik, hogy az euró az tényleg egy ilyen központi szereplő ebbe az egész gráfban. Mert neki 3 kapcsolata van. És akkor utána ezt kell megcsinálni hónapról hónapra, ami nagyon egyszerű, mert ez már meg van csinálva, úgyhogy ezt becsukhatjuk, ezt is becsukhatjuk. Nem csak ki kell gyűjteni, hogy akkor mikor voltak ezek a hónapok. Na itt van. Na, már hogy itt van ez a Data 1-es oszlopot, ugyebár még az elején leválogattam a teljes idősorról, hogy ezzel majd később foglalkozunk, hát most van az a később, hiszen itt meg lehet tanítani a MATLAB-ot arra, hogy hát ez egy dátum. Na. Szóval meg lehet tanítani a MATLAB-ot arra, hogy hát ez egy dátum, tehát ezt lekonvertálja a dátumra, akkor utána van az a Day of Months, ami megmutatja, hogy akkor ez hanyadik napja a hónapnak, utána ezt csak differenciáljuk,
És akkor itt hirtelen, hogyha látunk ilyen negatív számokat, az azt jelenti, hogy átugrottunk egyik hónapból a másikba, hiszen elsője -31-e az értelemszerűen negatív szám lesz, akkor utána leválogatjuk ezeket a negatív értékeket, kigyűjtjük, hogy akkor mikor van hónap vége, és akkor onnantól kezdve mi tudunk ezzel dolgozni, hiszen hónap vége alapján látjuk, hogy mikor van a hó eleje, meg a hó vége, mert onnantól kezdve csak egy forciklus kell az egészre bütykölni. És akkor ezt most megint kikapcsoljuk. Hálózat, viszont itt most már ezt meg kell tenni, hogy ez nem reten, hanem hálózaton számol. És elvileg, hogyha más nem csinálok vele. Jó Istenem, hát mi bajod lett? Hát miért? Na, most valamit benne hagytam, amit nem kellett volna. Jó, akkor megnézzük Q1-2-re, hogy lefut-e. Eleje vége. Lefut. Jól van. Te is meg tudod csinálni a feladatot. Nálad mi újság? Ő is jól van. Megcsinálja a kis gráfot. Te nem tudod megcsinálni, de mi a bajod a gráffal? Unable to perform. Ja, igen, azért, mert ez még a régi nagyméretű mátrixba próbál pakolgatni kis számokat, és akkor ez nem jó neki, ezt törölni kellett volna. Az előbb jó, illetve a closeness-t is törölni kell, mert az is még ilyen closeness, betweenness, az is még a nagy mátrix, viszont akkor az incidence az is még nagy mátrix. Őket kigyepáljuk, és elméletileg, hogyha akkor még tovább folytatjuk a tesztfutatást, akkor utána ez így lemegy. Ja, egyébként poénból, tehát hogyha visszamegyünk itt a plothoz, akkor látszik egyébként, hogy itt változik a struktúra időről időre, tehát valamikor forintka átvándorol az angol fonthoz, a zloty az meg emitt van. Ez igazából még a legelső időállapot, tehát ez itt 2000 első hónapjában, amit lehetett látni. Tehát, hogy itt éppen ilyen volt, de az a lényeg, hogy ők itt pingpongoznak egymással vidáman. Valaki nem rakott ki egy pontos veszőt, mint ahogy látható. Jézus Krisztus Úristen, mi ez? Ez meg a tavalyi év vége. A forintból ment tovább az áldás a többi deviza irányába.